A pestiek keverteznek, tőseljük a habár a pincében. Eljöttünk hozzátok most egy hétre, hogy bebasszunk veletek. Itt van hát a Family Guy. Végre itt a csapat, iszik vele itat, egyetlen célunk Gázsondi, ez a Family Guy. Halló? Consuela ott van? Itt Consuela. Mondom, érkezik egy kevert szállítmány otthonra, és amikor megérkezik, kérem hívjon föl, diktálom a telefonszámomat. Oké, no problemo. 0670 434 7933. 0 Akkor mondom lassabban. 0670 0 6 7 0 Na ez az, haladunk, mondom tovább. 434 4 4 4 4 Nem 434 4 4 4 Milyen 444? Maga mond 4 3 4 De nem darab, sorban. 4 3 4 4 3 4 Ez az. 7 9 3 3 7 9 3 3. Na és most kérem, olvassa, amit leírt. Várj, hozok toll. A faszom. te Peter, nem negyedikén lesz Loisszal a házasság évfordulótok? Basszus, ha megtudja, hogy 4-én elmegyek a kalinapokra, fejbe fog baszni egy serpenyővel. Még szerencsé, hogy van nálam egy serpenyő elleni kevert. Próbáljuk ki. Hát ez nem jött be. Hello lányok, meghoztam a pizza rendelést a lánykoliba. Ki kér kolbászast? Bam, csiki, bum, bum, bum. Hello lányok, kijavítottam a dolgozatokat és nagyon szarul sikerültek. Ezt délután meg kell beszélnünk az irodámban. Bam, csiki, bum, bum. Hello lányok, én vagyok a sioktató. Gyertek, csúszunk fel együtt a csúcsra. Bam, csiki, bum, bim, bam, csiki, bum, bum, bum. Finom kader. Finom kader. Finom kader. Finom kader. Finom kader. De hát ő meg a lányunk! Kedvem támad táncolni. Ó, nyomj ezt, Tyúi! Ez valami jól mozogsz! Rohadt jó vagy ember! Figyelj! Még át tudom ugrani a lábad, mint a 90-es években a klipben. Valaki ott hagyta a sörét!
Ne egyél olyan sokat, fiam. Nem fogsz tudni sörváltozni. Nyugodjon meg, édesanyám, már úgyse akartam én inni. Hépsz, este habár? Nem jó, holnap hőáram CH. Ó, pocak! Mondd meg az igazat! Egész nap csak provozol, és már 80-as paladinod van! Nem iszol eleget! Igyál többet! Igyál kevertet! Hallgass pocakra! A karinapok alatt sem leszel levert, a legjobb barátod a kevert. Na, akkor csinálj. Állj, letartóztatom önöket prostitúcióért. Ez nem prostitúció? Fizetett neki a szexért. Én nem azért fizettem, hogy felvegyük és pornófilmet forgassunk. Így nem prostitúció, hanem pornó. Ezzel a kamerával. Tehát gyerekek, a néni nem kurva, hogyha közben filmben szerepel. Gyere, Stewie, megyünk, apádék jönnek sörváltót gyakorolni. Milyen összes számot képzelsz magadról? Nagyon oda fejezni abba! Egy téglalapon csak is köröket lehet áttolni! Úristen, úgy látszik, újra át kell gondolnom a formákat. Megint hosszú lesz ez az éjszaka. De jó, hogy rábíztuk a gyerekeket az öreg Herbertre. Szervusztok gyerekek! Tudjátok milyen nap van ma? Nem. Fürdésnap! De én nem akarok ma fürdeni. Nem is te fogsz fürödni, te kis butus, hanem én. Nem ismersz egy olyan erős kezű embert, aki megdörzsölni a hátamat? Á, a kánya! Jó napot kívánok! Lehet egy kérdésem? Igen. Köszönöm. Ne, Peter, ne nézd meg! Azt mondták, ha megnézed, meghalsz. Az fasság. Felborult egy sörszállító kamion este Budapesten az M5-ös autópálya felhajtó szakaszánál, az útra több rekesznyi sör került. A balesetben senki nem sérült meg. A felborult rakomány a forgalmat sem akadályozta. Azt még vizsgálják, hogy a baleset miért történt. Képzeld, Lois, akartam enni egy tortát megszületésnapjára, de nem tudtam, hány gyertyát kell rárakni. És ezt most tőlem kérdezed? Te vagy az anyja, te tudod hány éves? Én eddig tudjam? is sumákoltam. Akkor vágjuk le a lábát és számoljuk meg az évgyűrűket. Vagy kérjünk szénalapú kormeghatározást. Az mi a fasz? Nem tudom. De terelhetnénk úgy a dolgokat is, hogy ő mondja meg, hogy hány éves. Menjünk el hozzá és kérdezzük meg. Nézzük meg. Jó. Gyere! Szia, édesem! Szia meg! Biztos izgatod vele a születésnapod miatt, hiszen most leszel 10... Édesem, 16 gyertyát tetettem a tortádra. Hát, nem stimmel. Többet kellett volna, vagy kevesebbet. Te szerencsétlen vadbalom, azt se tudod, hány éves vagyok? A te korodban nem beszélhetsz így a felnőttekkel. Vagy mégis? 17 vagyok, parasztom! Ő a paraszt. Peter, 4-én lesz a második házassági évfordulónk, szeretném, ha nem mennél el a karinapokra. Elég volt, ki vagy rúgva? Krisz, mostantól te vagy meg anyja. Ó, Peter, milyen kemények az izmaid. Ma este ordinári módon megduglak, baby. Brian, úgy van kedvem táncolni. Gillian, ne kezd megint, kérlek szépen. Léci, menjünk el táncolni. Gillian, rohadt fáradt vagyok. Ó, menjünk táncizni. Gillian? Mi az? Mi az ott? Mert megint itt van. Brian, ideadod azt az újságot egy picit? Persze.
ez fura. Azt hittem, majd írnak róla. Miről kellett volna írniuk? Úgy tűnik, sehol nem említik ezt a kocsmatológiai felfedezést. Sehol egy vezető hír az új szeszes ital megjelenéséről. Te miről beszélsz? Nem tudta? Mit csináltál? Kevert az át, rázáltál, a kevert az át, rázáltál, a kevert az át. Brian nem tudta, hogy a kevert az át, de Peter megmondja neki, hogy a kevert az át. Szörfölünk! Úristen! Úristen, Peter, jól vagy? Rázáltál, a kevert az át, rázáltál, rázáltál, kevert az át, rázáltál. Louis, anya, Anci, mami, anya, Anci. Mi van? Szia! Most mondja vissza, hogy mit írt le. Várjon, hozok toll. Igen. Ja, te most engem beszélsz. Csak Geci. Igaz, ez olyan. Na, próbálj. Háló, itt van. Nos, az a helyzet, hogy várok egy fontos kevert szállítmányt otthonra. Amikor megérkezik, kérem hívjon föl. Diktálom a telefonszámom, rendben? Oké, no problemo. Várjál, basszatjuk, még ötözködik a kutya. Minket nem támadtam, szóval. Köszönjük, édesem. Stewie, vadászni kész. Ne zavarjuk meg őt, hagyjuk vadásszon. Ez Stewie a testsúlyának akár 3-szorosát is képes elfogyasztani egy nap alatt. Úgy tűnik, ma nem akar neki összejönni. Milyen szép a természet. Apádék gyakorolják a sörvátot. Mi a rossz számot képzelsz magadról, azonnal fejezd abba, hogy téged abban csak is köröket lehet átvinni! Mondtam, hogy nem fog sikerülni. Jól képzelsz magadról, azonnal fejezd abba! Egy téglalapon csak is köröket lehet átvinni! Ezt jó, én megyünk. Hova? Találkoznom miért kellett a szép szemekbe néznem? Hát jó. Geci. Tényleg. Na menjél. Szia, Lois! Mi van? Arra gyújtja csak szinte minden pingli! Rohanjak, bassz le! Járjál, simán! Geci, köcsög! Iván már! Nem igaz. Ide sétálok meg minden. Kilométer hiányod van. Képzeld, Lois, akartam önni egy tortát nagy születésnapjára, és meg... Most én basztam el? Nem tudom, ahhoz nem vagyok, nem Mit ez? Az én hibám van meg. de rácsúszik a fejed! Nem tudom, És akkor most már Dogeri is. Geri, rögd ki magad helyettem, most légy szíves! Most jó? Nem jó? Milyen? Tartas! És akkor mi van? Geri, valaki vigye ki. Léci. De tényleg, amúgy menjetek ki! Kardi, hozd a nyugtatót.
Basszus, ha megtudja, hogy 4-én elmegyek a karinapokra, fejbe. Mostantól te vagy meg anyja. Péter, milyen kemények az izmaid. Ma este ordináriumot. Péter, milyen kemények az izmaid. Ma este ordináriumot. Most csak mi nem Hölgyet szívószál írsz. Nézd meg, Igazából itt beszélhetünk, mert ez úgyis hang nélkül jön. Ja, ez nem lesz hang, úgyhogy... Mi addig? Na akkor felvétel. Na jó, írjad. Komolyan? Ez most ne! Nincs szövege, és még így is elbasszál. De én mondom. Semmi szöveg nincsen. Szomszéd el van baszva. De most már ne izgulj. Lois. Jó. Milyen alapú kor meghatározó? Szén alapú. És Laci évzén. Szén vagy Nem széna? gyűrűk, évzén. Szén. Én szénát értettem. Azért az a szén alapú. A szén alapú kormeghatározások az a lényege, Üdvözöljük szénák csapatát! a szénmolekulák, Szén alapú. Csönd, most órát tart. Mi a szén alapú kor meghatározás? azt, hogy a csontot lévő Professzor Gergely. szénmolekulák valahogy szétbaszodnak, vagy széttomlanak, nem tudom, és azt nézik meg, hogy mennyi van a csonton. Na. Professzor Gergely előadását hallották. Holnap megtudjuk, hogy készül a tojásrántolt. It's a wonderful day for pie. You can ask all the birds in the sky, and they'll tell you real sweet with a musical tweet. It's a wonderful day for pie. For pie. For pie. For pie. For pie. It's a wonderful day for pie, and it smells a lot better than I. Everyone in the house. And this Adam West mouse, The bees making honey. This Tom Tucker bunny. we all sing with glee, 'cause we all agree it's a wonderful, wonderful day for pie. Elég lesz már, bassz Nem meg! mondtuk neki, hogy nem elévezni Meddig kell. nyávogjak már egy? De nem elévezned kell. Várj. Elég lesz. Véges? Caput finito. Jó lesz az így? Szerintem jó. Na.